vannak rajta. Nagyon megy a rutin. Harmadik, negyedik fokozati forgatja a 6 kilós. Szerencsétlen gumi meg sem közelíti a tapadási állapotot. Vagy csúszik, vagy túlforog. Folyamatosan rajzolja a nyomokat, mint a Budapest motorkiállítás aszfaltjára. Elengedett kézzel tapsoljuk meg nagyon-nagyon komolyan, mit csinál, és abból azonnal technikai elem, ülésen állva vagy tankon ülve, a bal kezénél lévő hátsó fékkel fékezve a motor, és csak a teligáz bele a homok sarkába gondolkozás nélkül. Nagyon-nagyon komoly dolog, amit az a srác itt művel. Annyira komoly, hogy 2 héttel ezelőtt a nem hivatalos világbajnokságon második helyezést ért el. Ő állhatott föl a dobogó második fokára, még szerintem azért nem az elsőre, mert egy kicsit bundás szaga volt annak a versenynek, de hát ilyen az élet. Talán majd Romániában, idén a hivatalos világbajnokságon, ott majd talán megmutathatja, hogy ő a világra a legjobb, összemérheti tudását. Sajnos már nem azzal az emberrel, mert ő abba hagyta, aki most Svájcban megverte, hanem az igen kemény nemzetközi mezőnnyel, akár Angyal Zolival, az előző magyar világbajnokkal. Megcsillathatja tudását, megmutathatja, hogy mi az, amit a télen tanult. Ezt nem a télen tanulta, ezt ő már nagyon-nagyon régen tudja, évek óta tud ülve 2 kéz elengedve egykerekezni. Igen, tökös legény, ami mókusunk, tudnám, hogy ilyenkor mivel kapaszkodik. Majd egy kis motorsétáltatás következik körbe-körbe. Majd vissza az ülésbe, gújlabdaként pattogva fűzi össze egyik gyakorlatot a másikkal. Ez nagyon-nagyon fontos lesz majd a nyáron a versenyeken, akkor az árgus szemű zsűri, de mellettem álló szürkekabátos fiatalember majd nagyon-nagyon figyeli, és húzza érte a strigulákat, hogy a mókus mi az, amit meg tudod csinálni, mi az, amit nem, mi az, ami sikerült, mi az, ami jó volt, és hogy volt összekötve. Nagyon-nagyon komoly versenyek lesznek, nagyon-nagyon komoly zsűrizéssel, és lehet majd ilyen szépen, szőlőfülként a motor mellett lógva, kérem szépen körbe-körbe egykerekezni, amit itt most a mókus bemutat nekünk. Egyik irányból a másik irányba forgatja a motort, jön-megy a lábtartókon, szinte már követni se lehet, hogy melyik lábtartón van, melyik lába. Megáll egy pillanatra, kérem szépen, nagyon-nagyon komoly! Ez valami hihetetlen. Nem véletlenül lett ő második azon a világbajnokságon. Olyan kombinációkat csinál, amit már lassan én is követni is csak alig tudok. Megy a burnout körbe, már is mászik a motoron egyik irányból a másikba. Mondták itt a zöld sátor alatt a gumiszponzoránál, hogy belenyúltak egy új típusú gumiba, ami néha-néha igen érdekesen viselkedik alatta. Az első bemutató lehetett látni, a mókus még küzdött vele, mint Balaton jégen szokták volt mondani. A cipőtalpa is csúszik, de látszott a rutin, azonnal vissza rám és azonnal összeszedte a sztorit. Nagyon-nagyon komoly dolog, majd kézérítés nélkül befordítja a kormányt, mutatja, hogy ez meleg pite volt, lehet tapsolni, kérem. És már is a teligáz keresztben fölkéretkedünk a motorkerékpár tankjára. Olyan gyakorlat, hogy kérem szépen a tankon ülős 2 kézzel, kormány elengedős, amit a világon igen kevesen tudnak megcsinálni. De a mókus lehet, hogy erre majd rátesz még egy lapáttal, még durvábbat fog mutatni. Higgyétek el, ez már a fizika meghazudolása. Lehet látni, hogy rá is hat a gravitáció, meg az a tapadós fránya hátsó gumi. És jöjjenek ismét a talajgyakorlatok a hátsó lábtartón jobbra és balra, egyikről a másikra lépve. És föl a tankra egy terpesszel, így köti össze egyik gyakorlatot a másikkal.
Nagy teligáz és egy kis első keréken fordulás, és ebből azonnal veszi kerékre a gépet. Ez is majd igen-igen sok pontot ér a versenyeken. Ismét a lábtartón, egy lábbal, ugrásból lábat cserél, lóg a motor mellett, egyik oldalra és másik oldalra. Higgyétek el, ilyenkor az is számít, hogy az ember merre fordítja a szemét. Mókus mégis teljes magabiztosságban tartja közben a motorját. Egy kerekezéses állapotban, ugyebár ilyen szép függőlegesen. Nem úgy, ahogy a pesti magányok 45 fokban erőből, kint az úton, amit nem kéne, hanem szépen függőlegesbe, hátsó fékkel kontrollálva. Gumilabdaként pattog a motor egyik oldalra a másikra, és ismét föl a kormányra, kérem szépen. Ismét függőben a Verda, befordítjuk körbe-körbe, nagyon-nagyon komoly dolog, kérem szépen. Kormányon ülve, elengedett kézzel, körbe-körbe egykerekezni, ezért lett ez a srác a világbajnokságon második, mert ilyeneket tud, ilyen biztonsággal megcsinálni. Ez az a gyakorlat, ahol nincs rontási lehetőséget, nem tudsz a kormányról leugrani, nem tudod a lábat levenni, csak felborulni és elesni tudsz belőle. Gyakorlás közben hihetetlen mennyiségűt esik belőle az ember, naponta 8-tól 10-szer eldől, nem győző lábtartókonzol cserélgetni. És akkor egy kis sárványon ülve hátrafelé. Szevasztok, mi van veletek? Próbálj meg valaki csak egy finoman fölülni fordítva a motorjára, és megkeresni a karokat, és végig gondolni, hogy melyik a fék, meg melyik a gáz. Nem, hogy így kontrollálni a dolgot, hogy közben még akár gumit is füstölünk. És a teligáz harmadik fokozatban fölváltott egész harmadikban, és a mókus érezte, hogy ez úgy nagyon tapadó, kell hozzá 3-as fokozat, hogy eléggé túlforogjon a hátsó kerék. Tapsoljuk meg! És akkor egy kis stíluscsere, a megfelelő